Jó napot kívánok a Delta nézőinek! Lássuk, mi mindenért érdemes ma a tudomány és a technika híreivel kezdeniük a napot. Megismerhetik a jövő grafológiáját, azokat a kutatásokat, amelyek a számítógépes egér mozgatásából azonosítják a személyazonosságot. Hogyha az ember belép egy védett rendszerbe, akkor általában jelszót használ. A személyi azonosítás ma már része a mindennapjainknak, az otthoni internettől kezdve egészen a munkahelyi kártyás belépőig. Van, ahol még ennél is komolyabban veszik. Új lenyomat azonosítja a belépni kívánót. Ígyni. De talán a legprofibbnak tartott módszer a retina mintázatát vizsgálja. És mutatunk egy még érdekesebbet, mozgasd az egered, és én megmondom, hogy ki vagy. Persze számítógépes egérről van szó, magyar kutatók szerint az egér mozgatásának elemzése sokkal több mindenre alkalmas, mint pusztán személyazonosításra. A mikromozgásokat, amilyen például az írás is, régóta használják azonosításra. Az aláírás az egyik legősibb módszer a személyazonosság igazolására. Az írásszakértők számára pedig egész információbányát jelent egy kézzel írott szöveg. Manapság az elektronikus környezetben azonban nem tollat használunk. Inkább csak kattintgatni szoktunk az egérrel. A számítógépes egeret, ahogyan használjuk, az valószínűleg ugyanúgy egyénre jellemző, mint a kézírás. Ugyanolyan kis finom mozdulatokat végzünk, ugyanúgy egyénre jellemző, mint egy egyénnek a mozgása, a járása, a gesztusai, ami alapján képesek vagyunk egymást felismerni. Az Algernon kutatócsoport a tudományos íráselemzés és az informatika módszereit ötvözve olyan rendszert hozott létre, amely jó biztonsággal választja szét az egér mozgása alapján a felhasználókat. Például meg tudja mondani, hogy idős vagy fiatal ember ül-e a gép előtt. Így, ha a szemfüles unoka meg is szerzi a nagypapa jelszavát, a számítógép felismeri, hogy kihasználja az egeret, és nem engedi illetéktelenül hozzáférni a nem neki való dokumentumokhoz. Ez a rendszer azonban még nem alkalmas a személyek pontos azonosítására, ami például banki alkalmazáshoz elengedhetetlen lenne. Ezért egy újabb kísérletsorozatban 1100 emberrel végeztek felmérést. Mindenkinek 24-szer kellett a saját aláírását egérmozgással imitálnia. Ha bebizonyosodik, hogy az egérmozgatás alapján ugyanúgy azonosítani lehet a felhasználót, mint az aláírása alapján, alapvetően megváltozhat korunk biztonságtechnikája. 2-3 év múlva már könnyen elképzelhető, hogy olyan felületekkel találkozunk, akár banki belépésnél, akár internetes felületen az e-mailek olvasásánál, ahol a jelszón kívül, vagy esetleg talán akár azt is helyettesítve, valamilyen számítógépes egérrel végzett feladatot kell végeznünk. A kutatók szerint azonban eredményeik nem csak a biztonságtechnika területén alkalmazhatók. Terveink között szerepel, hogy azt a mozgáselemző rendszert, amit itt megalkottunk, alkalmazni lehessen olyan pszichológia tesztekben, ahol a finom motorikát vizsgálják. Ilyenek például a diszlexia, diszgráfia, hiperaktivitás szűrés, illetve általában a részképességzavarok szűréséhez használt különböző tesztek. Az osztályteremben a tanár folyamatos interakcióban van diákjaival. Az internetes távoktatásban azonban nincs meg ez a közvetlen kapcsolat. De ha az egér mozgatásában az idegesség, az unalom vagy a frusztráció jellegzetességei látszanak, a felügyelő tanár azonnal kapcsolatba léphet diákjával, és személyre szóló segítséget adhat. Az is kiderült, hogy alkohol vagy drog befolyásának hatására felismerhetően megváltozik az egérmozgatásunk. Ezt felhasználva a felelősségteljes állásokban könnyen kiszűrhetők azok a dolgozók, akik valamilyen a munkájukat befolyásoló szer hatása alatt állnak. Az egérmozgatáson alapuló eszközök, módszerek az élet szinte minden területén egyszerűsíthetik majd munkánkat.